Nem tudom. Ó, tényleg átmegyek izébe. Waiting for love. Ne énekeljél már. Jó. Légy szíves. Olyan idegesítő. Nem azért, hogy zavar, csak Ja, idegesítő. jó, oké, bocs. Nézd meg, itt az ökomonosok törnek össze engem, csak tudnák, hogy izé... megy a videó. Meg itt előttem áll egy gyökér. Mert izé nincs ott. Nincs. Tedd föl izé van a csoportokba. Nem, felrakom YouTube-ra, azt nyomom ki a linkeket mindenhova. Hát azért mondom. Figyeld. Én most ezt egy 5 percig videózni fogom. Ding. Most tuti engem fognak szopatni. Ohó, jönnek is kifele parkolóba. És? Várjál. Direkt indexelek. Csak rossz irányba. Na, már nem jöttek ki. Nem tudom az üzeneteket mit írnak már izé. Jó, most megállítom egy percre Fepsre. Kíváncsi vagyok, engem még basztatnak-e. Megyek Ott oda, lent? megyek oda. Lent Majd a izébe? jobbra. Aha, itt elfordulsz és van egy ilyen kis bejárat. És majd ott menj be. Ha majd ide hotelni. Nem. Nem? Ott izé, nem látod az Eurogoods mellett. Ja, itt te. Tagadnám, de messziről megláttam, ahogy csápolsz fejpádban. Hey, gyere ugorj a nyakamba, hadd legyek veled szerelmes magamba. Mert nincs olyan, hogy nincsen jól, legyünk egyszerre mindenhol. Van néhány vipasszom, na, maradsz még itt alszol. Van egy házunk ám, benne sok szabad néz. Ott van a kulcsa, épp ahol most hozzám érsz. Van egy házunk ám, benne sok szabad néz. Ott van a kulcsa, épp ahol most hozzám érsz. Hozzám érsz, és már ismersz is. Hozzám érsz, de nem úgy, mint mindenki. Oh. Emlékszem Sopronban, nézem a fák köré. Összedőlt ágyunkban, bújtunk a nap mögé. És már ismersz is. Oda beállok melléd. Jó. Emlékszem Sopronban, néztem a fák köré. Összedőlt ágyunkban, bújtunk a nap mögé. Így kezdődött nálam is. Nézd, figyeld, nehogy beljebb menjen. Még direkt nem megyek bele. Hozzám
Látod, eljöttem onnan és már bejebb is állt. Was the reality for most people, and you went into every day saying, okay, I'm not good looking, I'm not tall enough, I don't have any money. You ever heard this? Takes money to make money? How many heard that before? Oh, folks, it takes guts to make money. It takes guts to make money. It don't take money to make money. Okay? 2/3 of all the millionaires in this country today are first generation. First generation that came from nothing. You know what that means? The freaking guts. Ha tudnám, hányszor áll meg bír még el a rappart. Most a kavicsok közé vinnék magammal. Ha tudnám, hány kép fér még bele a gyárba. Veled maradnék minden egyes villanásra. Lippen a függöny, nyikorog az ajtó, bepréselődik a kinti zajból. Egy rozétól ázott szerelmes szó, meghalni nyáron csak veled lesz jó. Most húzzuk túl, most álljunk bele, most guruljunk együtt a házunk fele. Ízlik a szezon, bírom, mint a jó bort, felettem nap le, alattam longból. Ez jó, nem számít, hogy így van-e rendben, a csókod az arcot, nincs felfekben. Minden lány, kinek titka lehettem, a sztorikat a rakpart írta helyet. Tudnám, hányszor áll meg bír még el a rappart. Most a kavicsok közül vinnélek magammal. Ha tudnám, hány kép fér még be a nyárba. Ez a pillanat kell, zsebre raknám, utána nyúlok, de messze van már. Madzagra kötöm a szívem és titkol, lendületből a Dunába hajítom. Üzenet az életben lévőknek, játszunk soha véget nem érőset. Arccal a mán, akik hasonlítanak, egymásra találnak. A mosolyok, a vonzó túloldal, a szabadság érzet a klubokban. A hazafele hajnal, nincs meg a cuccom, a rakpart egyedül kiismer az út. Bír még el a rappart. Most a kavicsok közé vinnélek. Ha tudnám, hány kép fér még be a nyárba. Nyugi, csak bódot teszek, azt jövök vissza. Ja. Kap fő! Yeah. Oké, meg lemegyek, azt megfordulok itt az aljába. Milyen szép videó lesz. Öcsém, mindig pótkocsi oda van. Nekem most mindegyik faszánál. Vagy vegyek fel egy skandit. Skandis pótot. Nem hiszem le. Mindjárt jön barátnőm, csak fölveszem dísznek. Ja. Ilyenkor, ami majdnem lejár azokat föl szoktam venni, azt így elhülyéskedek velük. Aha. Akkor visszaállunk a parkolóba. Ja. Jé, várj, én is hiszek egy olyan pótot, transzszínetes. Hova megy? Dickens pont Skandiba megy. When I was 16, my father said you can do anything you want with your life. You just have to be willing to work hard to get it. That's what I Work decided hard, when I play died, hard, play I'll hard, be work rewarded hard. for the life that I lived, the money I made. Jaj. Once upon a younger year, when all our shadows disappeared, the animals inside came out to play. Went face to face with all our fears, learned our lessons through the tears, made memories we knew would never fade. One
day my father, he told me, son, don't let it slip away. He took me in his arms, I heard him say, when you get older, your wild heart will live for younger days. Think of me and one day you'll leave this world behind, so live a life you Fél direkt csinálja, hogy nem tud felvenni a patkán. Jó van, én nem állok úgy, direkt csinálja. Nézd meg, direkt belement a pótodba. Nem baj, szép videó lesz. Megesik, ha vektor elesik. Hány százalék? Nekem 18 a pótom. Mikor beléd ment? Vagy már alapból? Amikor belém ment. Ja, de megnézted, hogy alapból mennyi volt rajta? Min? Az pótban mennyi károsodás, mikor felvette? Nulla. Ja. Jött oda? Hoppá. Csak egy kicsit nem félek ki.